Nem volt annyira ízőszar. Beleálltál, nem süllyedt el a kavics. Azért mertem belemenni, mert mondom látom, hogy kavics. Ott lehet, hogy más ilyet sincsen. Szerintem tudod miért van ebben kavics? Őt is tiszteltem, hogy innen Aztán burult bele. De akkor túloldat miért nincsen? Az valamennyi látszik, hogy a híd mellett van. Ja. Jöhetsz, nem burul el. Csak lassan engedd. Engedd meg! Jó. Anyának fordul keresztbázisba. Picit menjél hátrébb. Keményen áll minden. Jó. Az autómnak ne menjél neki. Ne szedd alá annyira, egyenesen menjél. Menjél előbbre. Hát két keréken fog a féken mondani. De várjál, akkor egy visszajövök. A gázol. Szedd alá a kormányt, csak a végén. Hát tartom csak a kormányt. Na menj. Süti gyerekek.